hogy hogyan készíts egy A4-es jegyzettömböt. Szerencsére nem sok mindenre lesz szükséged. Első körben valamilyen A4-es papírra, amire kinyomtathatod a dizájnt. Ha olyan nyomtatód van, mint nekem, akkor tudod keret nélkül is nyomtatni. Szükséged lesz még egy hátlapra, ami az én esetemben egy 1,5 mm vastag A4-es méretű szürkelemez. Ahány oldalasra szeretnéd a jegyzettömböt, annyi lapot nyomtass. Az enyém 40 oldalas. Az utolsó lépés következik, amikor összeragasztjuk a papírokat. Egy vonalzó segítségével támaszd meg a lapokat, és csiptesd össze őket lehetőség szerint 2 helyen. Sokszor kérdezitek, hogy milyen ragasztóra van szükség. Többféle megfelelő, arra figyelj, hogy átlátszóra száradó legyen. Az összefogott hátlapok és a karton tetejét beragasztózom, és egyenletesen elsimítom. Várj egy kicsit, amíg teljesen megszárad a ragasztó, és hogyha szeretnéd, akkor ismételd meg a ragasztózás lépéseit még egyszer. Ha mindkét réteg ragasztó megszáradt, akkor vedd le a csipeszeket, és használd egészséggel az új jegyzettömbödet. Ezt, amit itt a videóban láttok, a suli kezdő kollekció részeként mutattam be. Hasznos lehet arra, hogy feljegyezd a dolgozatokat, az extra feladatokat, esetleg edzéseket. Remélem ki fogod próbálni, hiszen most már te is tudod,